elég idegesítő és szemtelen dolog történt most velem. Nem is értem, hogy egyes hölgyek hogyan gondolják ezt, megbotránkoztató viselkedésüket. Itt vagyok a újpesti összekötő híd mellett, de leültem egy kicsit megpihenni, napozgatni egy picit, és ide jön hozzám egy 35 körüli, ilyen 1,65 centi, arányos testalkatú nő, és volt nála egy ilyen kisebb méretű hűtőtáska. És akkor így szól hozzám: szia, ne haragudj, megfoghatom a farkadat? Adok cserébe 5 doboz dréhert. Mondom, hogy a francba gondolod ezt? Hogy csak így idejössz, ilyen szexista szöveggel, hogy megfoghatod-e a farkamat? Hát biztos, hogy nem. Amúgy sem, tehát a dréher az nem a kedvencem, és mondtam neki, hogy köszönöm szépen, inkább próbálkozzál mással, úgyhogy figyeljetek oda, a újpesti összekötő hídnál garázdálkodik egy ilyen leányzó.